gyertya lángja még nem a tűz, de benne van a melegség kérete. Két gyertya még nem a világosság, de magában hordozza a fény legyőzhetetlenségének az üzenetet. Három gyertya még nem a megérkezés, de bizonyíték annak, hogy a várakozással megszentelt remény születőben van. Négy adventi gyertya lángja még nem vár pillanat beteljesülése, de az idő végét jelzi, a karácsony eljövetelét, a megváltó megszületését. Az adventi koszorú fényei a négy gyertya évszázadok óta biztosan bekövetkező, mindannyiunkra váró örömhírre figyelmeztetni. Arra, hogy nem vagyunk reménytelenül magunkra hagyva és kiszolgáltatva a sötétségnek örökre ebben a világban. Ezen gondolatokkal kezdjük el adventi első gyertyagításunk megemlékezését. Oh
a lábja felhőtlen megakad. Az ősz lassan lépked, majd télbe vonul, és ahogy megvirrad, be is halkodunk. Este tompa fények remegnek az utcán, megtörnek az újság kodrozódó foltján. De a hétköznapok vágyat szürkesége nem törheti meg azt, ami bennünk béke. Lelkünkben reménység, a szívünkben áldás, ránk köszöntő advent, boldog Jézus várás. Istenünk, Te teremtettél mindent, mert Te vagy a szeretet és az élet forrása. Te fiadban világosságot és életet adsz nekünk, és szent lelkeddel megvilágosított szívünket, hogy megértsük, milyen reménységre hívtál meg minket. Köszönjük neked, Istenünk, hogy ebben az évben is megadod nekünk az adventi örömöt, és reményben, bizalommal várhatjuk fiadat, ami üdvözítőnket. Áld meg ezt az adventi koszorút, hogy mint a remény jele, örök életre és a szentek közösségére figyelmeztessen minket, és add, hogy e napokban növekedjünk a Te kegyelmedben. Te világosságként küldted fiadat e világra, áld meg ezeket a gyertyákat, advent napjai emlékeztessenek minket Jézus Krisztusra, aki minden embert meg akar világosítani. Add, hogy amikor vasárnaponként új gyertyát gyújtunk, újabb erővel növekedjék bennünk a Krisztus iránti szeretetünk. Készítsd elő szívünket születésének megünneplésére, és add, hogy egykor színről színre lássuk a Te fiadat, akit kegyelem és igazság tölt el. Veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Istenünk, szentséges Atyánk, Te úgy szereted az embereket, hogy egyszülött fiadat, aki minden idők előtt született, az időben elküldted hozzájuk. Kegyelmeddel áld meg ezt a Betlehemet, amely a keresztény nép és a hívők család számára az örömet jelenti. A megtestesülésének ez a jele segítse megtartani a szülők és felnőttek hitét, a gyermekekben növelje a reményt, és mindnyájunkban erősítse a szeretetet. Erre kérünk szeretett fiat Jézus Krisztus által, aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Mi Atyánk, aki jöjjön a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésben,
de szabadíts meg a gonosztól. Az Úr legyen veletek, És a te lelkeddel, mondjunk áldást az Úrnak. Istennek legyen hálata. Áldjon meg benneteket és őrizzen meg titeket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Mondjunk áldást az Úrnak, Istennek legyen hála. Szépen, most pedig mindenkit szeretettel vendégül látunk egy teára, egy forralt bor és egy kis süteményre. Kérem, hogy foglaljanak el.